Sziasztok! Ez itt a Tökéletlen Történelem, és ma Amerika felfedezésének hihetetlenül izgalmas történetét mutatjuk be nektek. Amerika felfedezése nem csak egy új kontinenssel gazdagította a világ térképét, hanem tágította a kor gondolkodásmódját, új távlatokat nyitott a kereskedelemben, és nem utolsó sorban lezárt egy korszakot, amit középkornak nevezünk, és megnyitotta az újkort. A felfedezés által hozott változások hosszú időre meghatározták nem csak Európa, hanem az egész világ további fejlődési irányát is. A felfedezések kiváltó okai a következő tényezők voltak. Az Ázsiával folytatott kereskedelem, ahonnan Európa selymet, porcelánt és nélkülözhetetlennek számító keleti fűszereket szerzett be, kiszipolyozta a kontinens nemes fémkészleteit. A luxus cikkekért rengeteg arannyal és ezüsttel kellett fizetni, így az ezüst és aranybányák a század végére szinte teljesen kimerültek. A luxuscikkeken kívül Európának egyre több gabonára és fára is szüksége volt, amit szintén a keleti részekről szerzett be. Ezek az áruk hosszú és viszontagságos úton jutottak el nyugatra, több vámövezeten keresztül, ami igencsak megdrágította beszerzésüket. Az európai kereskedők tehát arra törekedtek, hogy közvetlen beszerzési útvonalakat építsenek ki Indiával, Ceylonnal és Kínával. Egy ilyen útvonal csökkentette volna a költségeket, és biztonságosabbá tette volna az áruk útját Európába. Új útvonalak keresését tette szükségessé az Oszmán Birodalom terjeszkedése is. A törökök a 16. századra ellenőrzésük alá vonták a Földközi-tenger teljes medencéjét, ami szintén megnehezítette az árucikkek Európába jutását. A termékek ára emiatt folyamatosan drágult. A mesés kelet kincseinek megszerzése sok kalandort vonzott, akik szerettek volna új területekre és javakra szert tenni. Az egyház is érdekelté vált a felfedező utak indításában. Őket a hittérítés gondolata vonzotta az ismeretlen keleti népek között. Az indulást segítette, hogy ekkor jelentek meg az első technikai eszközök, amik lehetővé tették azt, hogy a kalandvágyó európai utazók hosszabb útra is vállalkozzanak. Megjelent az új, könnyebben kezelhető hajótípus, a karavella. Ez a hátsó kormányos, 2 vagy 3 árbócos vitorlás már alkalmas volt nyílt vízi hajózásra is. A másik jelentős hajótípus a karak volt, lekerekített hátsó résszel, ahová több szintet is építettek. Itt foglaltak helyet az ágyúk. Az orrában található 3-szög alakú felépítmény tette jellegzetessé ezt a 2 vagy 3 árbócos hajótípust. A nyílt tengeren való hajózáshoz szükség volt arra is, hogy az utazó jól tájékozódjon. Az araboktól átvett iránytű és kvadráns, valamint az uralkodó áramlatok és a széljárás megismerése segítette a hajózókat. A reneszánsz hatására ismertté vált Ptolemaiosz azon nézete, hogy a Föld gömb alakú. Ennek hatására készült el az első földgömb, valamint Toscanelli, firenzei csillagász új világtérképet rajzolt. A felfedezések elindítói a kedvező helyzetben lévő portugálok voltak. Ebben az időben az Ibériai félszigeten viszonylag stabil portugál monarchia jött létre. Ez a stabil állam pedig támogatta a felfedező utakat. A támogatásban kiemelkedő szerepet vállalt tengerész Henrik herceg Sagresben működtetett hajózási akadémiája. Henrik az 1430-as évektől folyamatosan indított expedíciókat Nyugat-Afrika partvidékére. Hajósai 1434-ben átlépték a Bolyador fokot, ami azért nagyon lényeges,
mert innen már csak a nyílt tenger felé vezetett az út, ahová kizárólag vitorlás hajóval lehetett eljutni. A Bolyador-fokon túl a partvonal és az uralkodó tengeráramlat miatt nem lehetett sehol élelmet felvenni. Ettől kezdve folyamatosan hódították meg az afrikai kontinenst, ahonnan arannyal és rabszolgákkal tértek haza. 1441-ben elkezdték a Zöld-foki szigetek meghódítását, és 1460-ban elérték Sierra Leone partjait. 1469-ben elérik az Egyenlítőt, 1478-ban pedig Bartolomeo Diaz Afrika csücskéig, a jó reménység fokáig jutott. Ezután a kaland után bebizonyosodott, hogy a fekete kontinens körülhajózható. A portugálok útjaik során kereskedelmi telepeket és kikötőket hoztak létre Afrika partjainál. A jól kiépített, raktárakkal felszerelt kikötők felépítése létfontosságú volt, hiszen ezek nélkül a hosszú távú tengeri utak elképzelhetetlenek lettek volna. 1483-ban Kolumbusz Kristóf genovai tengerész szokatlan ötlettel kereste meg a portugál királyt. Terve az volt, hogy Afrika megkerülése nélkül nyugat felé hajózva jusson el Indiába. Az udvarban, bár az ötletet elképzelhetőnek tartották, gyakorlatban megvalósíthatatlannak ítélték. Figyelmüket ekkor az Indiába való eljutás utolsó lépése kötötte le. Kolumbusz tehát tovább kilincselt ötletével. Izabella, kasztíliai királynő támogatta Kolumbusz tervét. Nagyvonalúan kinevezte admirálisnak, nemesi címet kapott, a felfedezendő területek alkirálya lett, és minden kereskedelmi haszon 10%-a is megillette. 1492. augusztus 3-án Palosz kikötőjéből indult útnak Kolumbusz két karavellája, Ninja és Pinta, valamint a Karak-típusú zászlóshajója, a Santa Maria. A zászlóshajón 40 fős legénység tartózkodott, akik a fedélzeten aludtak, és a főzést is itt kellett megoldaniuk. Rendes szállásuk nem volt, magának a kapitánynak is csak egy szűk kabin jutott. Októberre az ismeretlen vizektől való félelem és az élelem csökkenése miatt a legénység egyre feszültebbé vált. Ezért Kolumbusz, hogy elejét vegye a lázadásnak, annak, aki először megpillantja a földet, egy selyemkabátot és busás összegű életjáradékot ajánlott fel. Földet először a Pinta egy matróza jelentett október 11-én. Azonban Kolumbusz azt állította, hogy előző éjjel ő is látott kis fényeket, és ezt szolgája is bizonyíthatja. Így hát a jutalmat megtartottam magának. A matróz később emiatt annyira elkeseredett, hogy Marokkóba költözött, és megtagadta spanyol nemzetiségét és vallását is. 1492. október 12-én tehát partra szállt a Bahama-szigetek egyikén, amit San Salvadornak, vagyis Szent Megváltónak nevezett el. Ezen az útján további szigeteket fedezett fel a Bahama szigetcsoportból, valamint Kubát és Hispaniola, vagyis Haiti szigetét is. A remélt mesés kincsek és fűszerekben gazdag zsákmány azonban elmaradt. Ugyan találtak némi aranyat, de ennek mennyisége is elmaradt a várttól. Ezek helyett csak békés benszülötteket talált, akik készségesen fogadták a különös jövevényeket. Őket nevezte el indiánoknak, mivel azt hitte, India földjén van. A karácsonyt Haiti szigetén töltötték, ahol a karácsonyi ünneplés utáni éjszaka egy matróz zátonyra vezette a Santa Mariát. A legénység életben maradt, de a hajó odaveszett. 39 embert a szigeten hagyott,
mivel ők nem fértek fel a maradék 2 hajóra, és elindult vissza, hogy jelentse a sikert. Részletes úti beszámolóval, különleges állatokkal és növényekkel, csekély mennyiségű arannyal és pár indiánnal tért haza. Kolumbusz úgy vélte, hogy az őslakosság segítségével ki lehet termelni az ott talált aranyat. A kitermelést és a gyarmatosítást kereskedelmi telepek létesítésével kívánta véghez vinni. Második útjára 1493-ban már több mint 1000 fős legénységgel és mintegy 17 hajóból álló flottával indult. A legénység soraiban bőven akadtak kalandvágyó nemesek és vállalkozók is. Ezen kívül Európában honos házi állatokat és kultúrnövényeket is vitt. Célja ekkor már kifejezetten a gyarmatosítás volt. Hispaniola szigetén megalapította Santo Domingót, valamint néhány egyéb telepet is, amik a későbbi hódítások szilárd támaszai lettek. Az itt talált csekély aranylelőhelyet alig pár hónap alatt teljesen kimerítették. Ez csalódást keltett a spanyol udvarban, ezért Kolumbusz tovább indult, hogy felfedezze Kuba partvidékét. A telep vezetése a felfedező testvérére, Diegóra maradt. Ő azonban testvére távolléte alatt a kialakult baráti viszonyt elmérgesítette, azzal, hogy az őslakosokat leigázott népként kezelte, erőszakkal kizsákmányolta őket. Az őslakosoknak folyamatosan aranyat kellett keresniük, és aki nem gyűjtött eleget, az sokszor saját fél karjával fizetett érte. Az őslakosok hamarosan a közeli hegyekbe menekültek a hódítók elől, így nem volt, aki a földeket művelje, és éhínség ütötte fel a fejét. Az aranylelőhelyek gyors elapadása miatt rabszolgákkal kezdtek el kereskedni. Ez és a brutális bánásmód visszatetszést keltett a spanyol udvarban. 1496-ban Kolumbusz Spanyolországba utazik, hogy megvédje álláspontját a király és királynő előtt. A kolónia irányítását továbbra is testvérére hagyja. Sikerül megvédenie magát, és visszaengedik 1498-ban. Ezen útja során felfedezte Trinidadot és Tobagót, az Orinoco deltáját, valamint Grenadát. Hispaniolába visszatérve a kolónia ekkorra már teljes katasztrófa lett, testvére még kegyetlenebb volt. Lázadás tört ki a spanyolok között, és a király és a királyné egy vizsgálóbírót küldött, hogy mérje föl a helyzetet. Ő bíróság elé állította a Kolumbusz fivéreket, és bűnösnek találták őket számos vádban az őslakosok és a spanyolok ellen. 1500-ban letartóztatták őket, és visszaküldték Spanyolországba. Ott ugyan szabadlábra helyezték őket, de az admirális kegyvesztetté vált. Ennek ellenére sikerült támogatást szereznie 4. expedíciójához is. 1502-ben 4 hajóval indult útnak, kifejezetten a célból, hogy felfedezze az Indiába vezető átjárót. 2 éven keresztül kutatta a Karib térséget, mielőtt visszatért Spanyolországba, ahol 1506-ban hajózott át a más világra. Kolumbusz Kristóf a halála napjáig abban a hitben élt, hogy Ázsia partjáig jutott el. Azt, hogy valójában egy új kontinenst fedezett fel, egykori üzlettársa Amerigo Vespucci utazásai bizonyították be. Vespuccit egy gazdag olasz kereskedő család, a Mediciek támogatták. Utazásairól érdekes könyvet is írt, ami a kor bestsellerévé vált. Ebben a hajós a kontinenst új világnak nevezte. Ennek ellenére mégis az Amerigo földje, vagyis az Amerika elnevezés vált ismertté.
Kolumbusz nevét ma Kolumbia és Colón városának neve őrzi Panamában. Kolumbusz bár elszántan kereste az átjárót, amelyen keresztül eljuthat Indiába, azt végül mégsem ő, hanem Magellán fedezte fel 1521. október 21-én, amikor 3 hajójával átkelt a később róla elnevezett szoroson, és eljutott a Fűszer-szigetekre. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, és ha szeretnél még további izgalmas történeteket látni, iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket is. Kommentben pedig írd meg, melyik volt a kedvenc részed a videóból, és mit látnál még szívesen ezen a csatornán.